G30-as gyorsított személyvonal indul Budapest déli pályaudvarra 17 óra 22 perckor az első vágányról. A gyorsított személyvonal menetrend szerint Agár, Gárdony, Velence-fürdő, Velence, Érd-alsó és Budapest-Kelenföld állomásokon áll meg. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! G30-as gyorsított személyvonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az első vágányra. A gyorsított személyvonat tovább nem közlekedik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Vizikók sebes vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról a negyedik vágányra. A sebes vonat tovább indul Balatonfüred állomásra. Menetrend szerint Balaton-Akarattyáig nem áll meg. Balaton-Akarattyától Káptalanfüred kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A kerékpár szállító kocsi a vonat végén egyes kocsiszámmal található. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Vizikók sebes vonat érkezik Balatonfüred állomásról a 9. vágányra. A sebes vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint csak Budapest-Kelenföld állomáson áll meg. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A kerékpár szállító kocsi a vonat elején egyes kocsiszámmal található. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Katica Interrégió vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról a negyedik vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Balatonfüred állomásra. Menetrend szerint minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A motorvonat egységeinek számozása a vonat végén 11-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Tájékoztatjuk kedves utasainkat, hogy egyes megállóhelyeken a személyszállító vonatok csak abban az esetben állnak meg, ha van felszálló utas, vagy a leszállási szándékot időben jelezték. Katica Interrégió vonat érkezik Balatonfüred állomásról a 6. vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint csak Budapest-Kelenföld állomáson áll meg. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyfoglalása kötelező. A motorvonat egységeinek számozása a vonat elején 11-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Déli parti Interrégió vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az első vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Siófokon át Balatonszentgyörgy állomásra. Menetrend szerint Polgárdi-Tekeres puszta kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Tájékoztatjuk kedves utasainkat, hogy egyes megállóhelyeken a személyszállító vonatok csak abban az esetben állnak meg, ha van felszálló utas, vagy a leszállási szándékot időben jelezték. Déli parti Interrégió vonat érkezik Balatonszentgyörgy állomásról a 6. vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint Érd-alsó és Budapest-Kelenföld állomásokon áll meg. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Déli parti Interrégió vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az első vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Siófokon át Fogyór állomásra. Menetrend szerint minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Tájékoztatjuk kedves utasainkat, hogy egyes megállóhelyeken a személyszállító vonatok csak abban az esetben állnak meg, ha van felszálló utas, vagy a leszállási szándékot időben jelezték. Déli parti Interrégió vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az első vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Siófokon át Fogyór állomásra. Menetrend szerint Lepsényig nem áll meg. Lepsénytől minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A vágány mellett
kérjük vigyázzanak! Tájékoztatjuk kedves utasainkat, hogy egyes megállóhelyeken a személyszállító vonatok csak abban az esetben állnak meg, ha van felszálló utas, vagy a leszállási szándékot időben jelezték. Déli parti Interrégió vonat érkezik Konyód állomásról a 6. vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint Érd alsó és Budapest Kelenföld állomásokon áll meg. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhely foglalása kötelező. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Déli parti Interrégió vonat érkezik Nagykanizsa állomásról a 9. vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint Érd alsó és Budapest Kelenföld állomásokon áll meg. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Aranyhíd Express vonat érkezik Szeged állomásról a 4. vágányra. Az Express vonat tovább indul Siófokon át Balatonszentgyörgy állomásra. Menetrend szerint Balatonaliga, Szabadismostó, Siófok, Zamárdi, Balatonföldvár, Balatonszárszó, Balatonszemes, Balatonlelle, Balatonboglár, Konyód, Balatonmáriafürdő és Balatonberény állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Aranyhíd Express vonat érkezik Balatonszentgyörgy állomásról a 6. vágányra. Az Express vonat tovább indul Kőbányi Kispesten át Szeged állomásra. Menetrend szerint Budapest Kelenföld, Kőbányi Kispest, Ferihegy, Ceglén, Nagykőrös, Kecskemét és Kiskunfélegyháza állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat elején 1-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Madár Express vonat érkezik Szolp állomásról a 5. vágányra. Az Express vonat tovább indul Siófokon át Konyód állomásra. Menetrend szerint Balatonaliga, Szabadismostó, Szabadisfürdő, Siófok, Balatonsziglag felső, Balatonsziglag alsó, Zamárdi felső, Zamárdi, Szántód, Balatonföldvár, Balatonszemes, Balatonlelle, Balatonboglár és Konyód-sziget állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A motorkocsi számozása a vonat végén 11-es számmal kezdődik. Kerékpárok elhelyezése a vonat közepén megjelölt helyen lehetséges. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Jégmadár Express vonat érkezik Konyód állomásról a 9. vágányra. Az Express vonat tovább indul Rákospalota Újpesten át Szolp állomásra. Menetrend szerint Velence, Budapest Kelenföld, Kőbánya felső, Rákospalota Újpest, Dunakeszi gyártelep, Felsődő, Bác alsóváros, Bác, Verőce, Kismaros, Nagymaros-Visegrád, Nagymaros, Zebegény és Szobalsó állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhely foglalása kötelező. A motorvonat számozása a vonat elején 11-es számmal kezdődik. Kerékpárok elhelyezése a vonat közepén megjelölt helyen lehetséges. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Ezüstpart Express vonat érkezik Miskolc-Tiszai állomásról a 4. vágányra. Az Express vonat tovább indul Siófokon át Konyód állomásra. Menetrend szerint Balatonaliga, Balatonvilágos, Szabadismostó, Siófok, Balatonsziglag felső, Zamárdi, Szántód, Balatonföldvár, Balatonszárszó, Balatonszemes, Balatonlelle felső, Balatonlelle, Balatonboglár és
Hunyósziget állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyjegyváltása kötelező. A személykocsi számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A kerékpárszállító kocsi a vonat közepén 4-es kocsiszámmal található. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Ezüstpart Express vonat érkezik Konyó állomásról a 6. vágányra. Az Express vonat továbbindul Miskolc-Tiszai állomásra. Menetrend szerint Budapest-Kelenföld, Gödöllő, Aszód, 60, Vámosgyőr, Kápolna, Füzesabony, Mezőkövesd és Nyéklábháza állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhely foglalása kötelező. A személykocsik számozása a vonat elején 2-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Aranypart Express vonat érkezik Konyó állomásról a 6. vágányra. Az Express vonat továbbindul Kőbánya-Kispesten áll Zápony állomásra. Menetrend szerint Nyíregyházáig, Velence, Budapest-Kelenföld, Kőbánya-Kispest, Ferihegy, Cegléd, Abony, Szolnok, Törökszentmiklós, Kisújszállás, Karca, Püspökladány, Hajdúszoboszló, Debrecen, Debrecen-Csapókert és Újfehértől állomásokon áll meg. Nyíregyházától minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhely foglalása kötelező. A személykocsik számozása a vonat elején 2-es számmal kezdődik. A vonat vámfegyelérlettel nem vehető igénybe. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Szabolcsi-Tekergő Express vonat érkezik Zápony állomásról az 5. vágányra. Az Express vonat továbbindul Zámka Erzsébet távol megállóhelyre. Menetrend szerint Balatonakaratja, Balatonkelese, Balatonfűző, Balatonalmádi, Alsóős, Csopak, Balatonfüred és Balatonakari-Dörgécse állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Szabolcsi-Tekergő Express vonat érkezik Zámka Erzsébet távol megállóhelyről a 9. vágányra. Az Express vonat továbbindul Zápony állomásra. Menetrend szerint Ceglédi, csak Velence, Budapest-Kelenföld, Kőbánya-Kispest és Ferihegy állomásokon áll meg. Ceglédtől Apafa kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhely foglalása kötelező. A személykocsik számozása a vonat elején 1-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Kék hullám Intercity vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az 5. vágányra. Az Intercity vonat továbbindul Balatonfüreden át Tapolca állomásra. Menetrend szerint Balatonfüredig csak Balatonalmádi állomáson áll meg. Balatonfüredtől Szepesztfürdő és Badacsonyőrs kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A kerékpárszállító kocsi a vonat elején 4-es kocsiszámmal található. Tájékoztatjuk utasainkat, hogy a vonat végén bisztró kocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk Önöket. Kék hullám Intercity vonat érkezik Tapolca állomásról a 6. vágányra. Az Intercity vonat továbbindul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint csak Budapest-Kelenföld állomáson áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhely foglalása kötelező. A vonat nagy befogadó képességű kerékpárszállító kocsit további
A személykocsik számozása a vonat elején 1-es számmal kezdődik. A vonat vármegye bérlettel nem vehető igénybe. Tájékoztatjuk kedves utasainkat, hogy a személykocsik ajtajai automatikusan záródnak. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Két hullám Intercity vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az 5. vágányra. Az Intercity vonat tovább indul Balatonfüred, Tapolcán át Szombathely állomással. Menetrend szerint Balatonfüredig csak Balatonalmádi állomáson áll meg. Balatonfüredtől Tapolcáig Fövenyes kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. Tapolcától csak Boba, Celgömör és Sárvár állomásokon áll meg. A vonatra helyegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A kerékpárszállító kocsi a vonat elején 4-es kocsiszámmal található. Tájékoztatjuk utasainkat, hogy a vonat végén bisztró kocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk Önöket. Adria Intercity vonat érkezik Budapest keleti pályaudvarról az 5. vágányra. Az Intercity vonat tovább indul Gyékényesen át Split állomásra. A vonat menetrend szerint Siófok, Konyód, Balatonszentgyörgy és Nagykanizsa állomásokon áll meg. A vonatra helyegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 422-es számú kocsival kezdődik. A vonatban étkező kocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk kedves utasainkat. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Balaton Intercity vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az 5. vágányra. Az Intercity vonat tovább indul Keszthely állomásra. A vonat menetrend szerint Siófok, Zamárdi, Balatonföldvár, Balatonszárszor, Balatonszemes, Balatonlelle, Balatonboglár, Konyód, Balatonfenyves, Balatonmáriafürdő, Balatonberény és Balatonszentgyörgy állomásokon áll meg. A vonatra helyegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. Tájékoztatjuk utasainkat, hogy a vonat végén étkező kocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk Önöket. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Balaton Intercity vonat érkezik Keszthely állomásról a 6. vágányra. Az Intercity vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint csak Budapest-Kelenföld állomáson áll meg. A vonatra helyegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat elején 1-es számmal kezdődik. Tájékoztatjuk utasainkat, hogy a vonat elején étkező kocsi közlekedik, ahol szívesen látjuk Önöket. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Tóban Intercity vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az 5. vágányra. Az Intercity vonat tovább indul Nagykanizsa állomásra. A vonat menetrend szerint Siófok, Zamárdi, Balatonföldvár, Balatonszárszó, Balatonszemes, Balatonlelle, Balatonboglár, Konyód, Balatonfenyves, Balatonmáriafürdő, Balatonszentgyörgy, Bőrs, Zalakomár és Zalaszentjakab állomásokon áll meg. A vonatra helyegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A kerékpárszállító kocsi a vonat közepén 4-es kocsiszámmal található. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Tópart Intercity vonat érkezik Nagykanizsa állomásról a 6. vágányra.
Az Intercity vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint csak Budapest-Kelenföld állomáson áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat elején 1-es számmal kezdődik. A kerékpárszállító kocsi a vonat közepén 4-es kocsiszámmal található. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! A Grand Tópart Intercity vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az 5. vágányra. Az Intercity vonat tovább indul Gyékényesen át Zágráb, Lóbni, Kolozsvár állomásra. A vonat menetrend szerint Siófok, Zamárdi, Balatonföldvár, Balatonszárszó, Balatoncemes, Balatonlelle, Balatonboglány, Fonyód, Balatonfenyves, Balatonmáriafürdő, Balatonszentgyörgy, Bőrs, Zalakomár, Zalaszentjakab és Nagykanizsa állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyjegyváltása kötelező. A nemzetközi forgalmú személykocsik számozása a vonat közepén 422-es számmal kezdődik. A belföldi forgalomban közlekedő kocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Déli parti Interrégió vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az első vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Siófok állomásra. Menetrend szerint minden állomáson és megállóhelyen megáll. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Tájékoztatjuk kedves utasainkat, hogy egyes megállóhelyeken a személyszállító vonatok csak abban az esetben állnak meg, ha a felszálló utas vagy a leszállási szándékot időben jelezték. Déli parti Interrégió vonat érkezik Siófok állomásul a 9. vágányra. Az Interrégió vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint Érd-alsó és Budapest-Kelenföld állomásokon áll meg. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Hullám Express vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az 5. vágányra. Az Express vonat tovább indul Balatonfüreden át Tapolca állomásra. Menetrend szerint Balatonfüredig csak Balatonalmádi állomáson áll meg. Balatonfüredtől Szepeszfürdő kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpár helyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy a Kék Hullám Express vonatokon a helyjegyváltás kötelező. A vonat csak helyjeggyel igénybe vehető kocsikkal közlekedik. Kérjük, a vonatra csak érvényes helyjeggyel szálljanak fel. Kék Hullám Express vonat érkezik Tapolca állomásról a 6. vágányra. Az Express vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint csak Budapest-Kelenföld állomáson áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat elején 1-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy a Kék Hullám Express vonatokon a helyjegyváltás kötelező. A vonat csak helyjeggyel igénybe vehető kocsikkal közlekedik. Kérjük, a vonatra csak érvényes helyjeggyel szálljanak fel. Kék Hullám Express vonat érkezik Budapest déli pályaudvarról az 5. vágányra. Az Express vonat tovább indul Balatonfüred, Tapolcán át Szombathely állomásra. Menetrend szerint Balatonfüredig csak Balatonalmádi állomáson áll meg. Balatonfüredtől Tapolcáig Fövenyes kivételével minden állomáson és megállóhelyen megáll. Tapolcától csak Boba, Celgömöl és Sárvár állomásokon áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező.
Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat végén 1-es számmal kezdődik. A vágány mellett kérjük vigyázzanak! Kék hullám express vonat érkezik Tapolcán át Szombathely állomásul a 9. vágányra. Az express vonat tovább indul Budapest déli pályaudvarra. Menetrend szerint csak Budapest-Kelenföld állomáson áll meg. A vonatra helyjegyváltása kötelező. A személykocsik számozása a vonat elején 1-es számmal kezdődik. Kerékpárral utazó utasainknak kerékpárhelyjegyváltása kötelező. A kerékpárszállító kocsi a vonat végén 4-es kocsiszámmal található. A vágány mellett kérjük vigyázzanak!